korus reggelre ébredtek a második Füred Kupa Németh István emlékverseny résztvevői. Idén is, csak úgy, mint tavaly, két hajóosztály szállt vízre. A régi, hagyományos stílust képviselő dragonosok és az egyik leggyorsabb osztály a J24-esek. Úgy gondolom, hogy a mi versenyünk abban különbözik a többi versenytől, hogy ez egy speciális verseny, hiszen egészen más pályán vitorláztak most ezekben a napokban ezek a versenyzők, illetve ezek az osztályok, hiszen mi egy az Amerika kupához hasonló pályán versenyeztettük őket, amelyet mi csinálunk egyedül, és ebben különleges a mi versenyünk, hogy itt egy más pályát teljesítenek, más taktikát kíván, más idő alatt, tehát rövidebb idő alatt végeznek be egy-egy futamot, és ez egy sokkal harcosabb futam, egy sokkal harcosabb verseny, mint egyébként a többiek. Elsőként a gyorsabb hajóosztály a J24-esek startoltak, akik a 3 nap alatt összesen 8 futamot mentek. A futamokon sajnos nem kedvezett a széljárás, túlságosan gyenge volt, amivel alapvetően a lassúbb dragonosok küzdöttek meg. A verseny vége és az eredmény hirdetés között Hónik Péter többek között az olimpiai szereplésünkről is faggattuk. Jubileum év idén ez a vitorlásportnak, 75. születésnapját ünnepli a szövetség, úgyhogy a összes rendezvényünk megpróbált ennek a ünnepi hangulatnak eleget tenni. Én azt gondolom, hogy sikeres volt a szezon. Rekordnevezésünk volt a kék szalagon, a bajnokságon, egyszerre egyik fordulóban 5 pályán bonyolítottunk versenyt, Európa-bajnokságot rendeztünk 90 résztvevővel, tehát azt mondom, hogy a rendezvényeink jók voltak. A nemzetközi szereplésünk az vegyes volt, hiszen a majtényi domokos páros negyedszer lett világbajnok. Az olimpia az lehetett volna egy kicsit jobb, sokkal nem, mert hát azért az adottságaink korlátozottak. Az, hogy 3 vitorlás és 2 szörfös egység bekerült egyáltalán az olimpiára, az egy nagyon nagy eredmény, hiszen 20-22-es mezőnyök voltak, és azt jelenti, hogy nemzetek között az első 20-ban vagyunk, már pedig nemzet az van sok a világon. Az elnök úr maga is részt vett a versenyen, a Dragon osztályban indult. Signorina nevű hajójával a 2. helyet szerezte meg csapatának, és akkor lássuk a végeredményt. A 3 napos összesített eredményeként a J24-esekre a tavalyi győztes Eufénia megőrizte címvédő helyét a Vega és a Paganini előtt. A Dragon osztályban az első helyen az Albatrosz végzett. A 2. a már említett Signorina futott be. A 3. helyet végül pedig a Nemecsek szerezte meg.